Érdekel a mesterséges intelligencia? Láttál mindenféle csodát, amit létre lehet hozni, akár szöveggenerálás, képgenerálás, videógenerálás, és szeretnéd te is ezeket használni? Csak egy apró bökkenő adódott, méghozzá az, hogy a számítógéped nem elég gyors hozzá. Lehet, hogy nem szeretném most előfizetni bármilyen szolgáltatásra, nem szeretném mindenféle weblapokat használni, ahol rejtett költségek lehetnek, vagy lehet, hogy már holnap megszűnnek, miután megtanultad egy hónap alatt, hogy hogyan is kell használni. Ezt mind megteheted úgy, hogy nem kell hozzá egy szuper számítógép otthonra neked, nem kell előfizetned semmire, hanem teljesen ingyenesen hozzáférsz rengeteg mindenhez, amit én is itt bemutattam a csatornán, és ezt a Google teszi számunkra lehetővé a Google Colab szolgáltatással. Sziasztok, Pintér Zsolt vagyok az NPR Pintyő csatornától, és most bemutatom a Google Colab szolgáltatást, azon belül is elsőnek a fókuszt, de amennyi minden elérhető rajta, szerintem lehet, hogy csinálok majd ilyen pár rövid videót, ahol bemutatok még egy-két más ilyen AI-t is, mesterséges intelligencia szoftvert, amivel lehet dolgozni a Google Colab rendszerén keresztül. De mi ez a Google Colab? A Google Colabnak az a lényege, hogy közvetlenül a böngészőbe írhatunk és hajthatunk végre Python kódokat bármilyen beállítás nélkül. Mi is ez a Python kód? Aki nem tudná, az szinte az összes ilyen AI-os program, amit tudunk használni, azokat Python programnyelven írják meg. És ilyeneket tudunk végrehajtani itt a böngészőben, anélkül, hogy nekünk itt bármiféle programozási ismeretek kellenének, ezt természetesen hozzáteszem. A Google biztosít számunkra ingyenes hozzáférést a GPU-khoz, azaz szupererős videókártyákhoz kapunk hozzáférést, mindezt ingyenesen, ha fizetünk érte, akkor pedig hiper-szuper az, amit megkaphatunk, de már az ingyenes is rettenetesen erős, ugye, és ez különösen fontos mindenféle erőforrás igényes feladatokhoz, például a képgeneráláshoz. Könnyű megosztani, tehát akár csak a Google dokumentumoknál megoszthatod a Google Colabos jegyzetfüzetedet, kommentálhatod, és valós időben együttműködhetsz másokkal, integrálva van a Google Drive-val, tehát lehetővé teszi, hogy a munkádat közvetlenül a Google Drive-ba mentsed el, megoszd a munkádat másokkal, és bármilyen eszközről hozzáférj a jegyzetfüzeteidhez. És még 1000 millió szuper jó tulajdonsága van. De vágjunk is bele, hogy mire is van szükségünk. Most, amit szeretnék ebben a videóban megmutatni nektek, az konkrétan a fókusz lesz, ugye ez a képgeneráló szoftver, amit már bemutattam a csatornán is, és többen jeleztétek, hogy nem tudjátok sajnos használni a számítógépeteken, mert nem elég erős hozzá, de ez most kiküszöbölhető ezzel, mert hogy ingyen hozzá lehet férni a Google Colab szolgáltatásán keresztül. Hogyan kell ezt megtenni? Megnyitjátok azt a weboldalt, ahol a fókusz található, ugye ez a GitHub-os oldal, a linkje természetesen benne lesz a videó leírásában, és itt le kell görgetni az oldalon, megyünk lefelé, még megyünk, és lesz egy ilyen rész, hogy Colab, és egy ilyen kis kék ikon, Open in Colab. Hogyha ezt megnyitjátok, akkor meg fog nyílni a Google Colab szolgáltatásában egy ilyen oldal. Itt ki vannak adva mindenféle parancsok, amivel létre lehet hozni a fókusznak a környezetét a Google Colabon belül. Ez olyasmi, úgy kell elképzelnetek, hogy van egy kis homokozónk, amiben végrehajthatunk mindenféle ilyen parancsokat, kapunk tárhelyet, kapunk erőforrást a Google-től, és itt használhatjuk ezeket a programokat. Mielőtt bármit tennénk, a legjobb az, hogyha lementetik ezt a jegyzetfüzetet, ugye ezeket jegyzetfüzeteknek hívjuk, lementitek a saját Google Drive-otokra, azt úgy lehet megtenni, hogy a file menü másolat mentése a Drive-onra rákattintatok, és így ez a kicsi jegyzetfüzetke, ez elmentődik a saját Google Drive-otokra, amit később, ha beléptek a Google Drive-ra, ott lesz egy Colab Notebooks füzet, és ott meg fogjátok találni. Ezt át lehet nevezni bármire, hogy könnyebben megtaláljátok, utána ez teljesen mindegy, hogy mi a neve. Majd itt rákattintva el fog indulni a jegyzetfüzet, de már a te Google Drive-os tárhelyeden.
Utána mit kell csinálni? Még van egy nagyon jó lehetőség, hozzá tudjuk kötni a saját Google Drive-unkhoz. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy ide rákattintok a tartalomjegyzékre, nem is bocsánat, ide a fájlokra, utána ide a Drive csatlakoztatása gombra, ez a harmadik. Itt meg fog jelenni egy ilyen kis rész, ez a két soros kis rész, és itt a Play gombra rá kell kattintanotok, és ez össze fogja kötni a Google Drive-otokkal. Tehát meg fogjuk majd tudni tenni, hogy ide mentjük le a generált képeket. Hogyan tudjuk használni a fókuszt? Nagyon-nagyon egyszerű az egész. Mindössze annyi a teendőnk, hogy itt rákattintatok a cella futtatása gombra, és ez szépen letölti a fókuszt ebbe a kis elkülönített környezetbe, és mindent, ami hozzá kell. Ugye ez rettenetesen gyorsan fog töltődni, tehát le fogja tölteni az SDXL modellt, ugye a Stable Diffusion-nek az SDXL modelljét, de mivel nem a saját számítógépünkre töltődik, hanem a Google tölti a saját szerverre, ezért félelmetesen gyorsan le fog futni. Tehát, hogyha bármi problémátok van a jegyzetfüzetetekkel, vagy újra akarjátok indítani, akkor sincs semmi baj, mert pillanatok alatt létre fog jönni, hiszen iszonyatos sebességgel tölti le a fájlokat, amik szükségesek a futtatásához. Amíg itt dolgozik, itt látjátok, hogy teker ez a cella, tehát még folyamatosan próbálja végrehajtani az utasításokat. Itt már látjátok, hogy már le is töltötte az SDXL base modelljét, itt tölti 6,46 GB és 253 MB-tal tölti másodpercenként. Azt hiszem elég gyors. Mindjárt lenni is van. Addig itt nézzük meg, a jobb oldalon láttok egy ilyen kis részt, ha rákattintatok, akkor itt látjátok, hogy milyen erőforrást biztosít nekünk az ingyenes szolgáltatásában a Google, vagyis hát most már Alphabet. Ugye itt kiírja, hogy nincs előfizetésünk, ez nem baj, nem kell vele foglalkozni, ha akartok, persze elő lehet fizetni, és akkor sokkal erősebb gépet kaptok, de ha nem fizettek elő, akkor az, amit kapunk, ilyen kis játszókörnyezet a jegyzetfüzetünkhöz, az a következőkkel rendelkezik. Rendszermemóriából majdnem 13 GB, GPU RAM, azt most itt nem írja, de majd ha elindítjuk az alkalmazást, akkor meg fog jelenni, az 15 GB. Az iszonyatosan sok. Tehát nekem a videókártyám 12 GB-os, 16 GB-os videókártyák, azt hiszem van, igen, 16-os, az már rettentő drága. Tehát 15 GB RAM-ot kapunk, szuper jó, és mindezt ingyen. Illetve kapunk tárhelyet is, ugye 78 GB-nyi tárhelyet kapunk, amiből azért lecsippant már eleve elég sokat a Google-nek a rendszere, illetve amiket ide letöltögetünk, az is lecsíp belőle, tehát mint látjátok, 40-et elhasználtunk a 78-ból, de még mindig van 30 GB tárhelyünk, hogy ide feltölthessünk olyan egyedi modellt, amit szeretnénk, vagy generáljunk képet, és az itt elférjen. Látjátok, le is futott. Miután lefutott egy Google jegyzetfüzet, hogyha az megnyit egy új oldalt, és nem valami tartalmat generál ide, akkor egy ilyet kell látnotok, hogy running on public URL. És erre rá kell kattintani, és ez a publikus cím, ez élni fog 72 órán keresztül. Tehát 72 órán keresztül tudjuk használni, utána sincs semmi gond, megint megnyitjátok ezt a jegyzetfüzetet, ugye, amit elmentettek a Google Drive-otokba, megint rákattintotok itt a Play gombra, és újra letölt mindent, mint láttátok, ez pár perc alatt megtörténik, és megint legenerál egy címet, amit tudjátok majd használni. Kattintsunk is rá, hogy mi történik. És bum, betöltötte a fókuszt. Ennyi volt. Tehát semmit nem kellett telepíteni, mindenféle Pythonokat, Git-es parancsokat kiadni, 7-zip-es fájlokat letölteni, amiben valamelyik őtök belefutott, hogy letörölte a Windows, mert szerinte vírusos, aztán utána a képgenerálásnál lefagyott, nem akarta letölteni a modelleket. Ennyi az egész. Megnyitjátok a jegyzetfüzetet, rákattintotok ott a cella futtatására, amikor megjelent a link,
és itt van egy weboldalunk, látjátok itt fenn a címet, ez egy egyedi cím, ez csak most a tiétek, tehát ez hozzátok tartozik, persze megoszthatjátok az ismerőseitekkel, de nem feltétlenül biztos, hogy jó ötlet, és itt elérjük a fókuszt. Nézzük is meg, hogy tudunk-e valamit generálni. Beírjuk ezt. A promptot azt mondom, hogy generálás. Itt látjátok, ha visszamegyünk ide a Google Colabos felületünkre, hogyha megnézitek, akkor itt körözök körülött az egérrel, már megjelent, hogy mennyi GPU RAM-unk van, látjátok, 3 MB-ot használ el ez a képgenerálás a 15-ből, most felugrik 6-ra. Hát ebből látni azért, hogy az SDXL modellhez azért nem árt egy 6 GB-os videókártya minimum a saját gépedbe, de mivel a Google Colabot használjuk, ezért teljesen mindegy, milyen számítógéped indítod el, csak legyen benne egy értelmes böngésző program, amiben meg tudod nyitni, és ennyi az egész. És itt fut, és látjátok, hogy generálja a képet, és ide visszaváltok, és szépen itt generálja. És nagyon gyors. Tehát tökéletes az a sebesség, amivel generál. Ennél gyorsabb nem is szükséges. Mindjárt kész is. Egy dolgot hozzátennék, egy apró különbség van, jelen esetben pont a fókusznál. Memória problémák miatt, tehát mivel nem tudja úgy kiosztani a memóriát annyit, és úgy, ahogy szükséges lenne, ezért a Stable Diffusionnek az XL modell használatakor ugye kell használni egy úgynevezett refinert is. Ez tulajdonképp olyan, mintha még egyszer lefuttatnád a képgenerálást, csak így finomítanál rajta. Na, ez a refiner, ez sajnos nem fut itt a Google Colab szolgáltatásba. Így is elég jó minőségű képet kapunk az SDXL base modellel, de a refinerrel még egy picit finomítani lehetne, de mint látjátok, ez is tökéletesen jó kép. Tehát egy szuper jó képet kaptunk. És nézzük meg, hogy tudunk-e használni olyat, amit a Focus bemutatájában bemutattam nektek. Például azt mondjuk, hogy szeretnénk kibővíteni itt a képet balra és jobbra. Akkor azt csináljuk, hogy megnyomjuk az Input Image-et, azt mondjuk, hogy In-Paint or Out-Paint, és megfogjuk ezt a képet, és ide belehúzzuk, és már amikor működik, most éppen működik, szuper, bele lehet húzni, és itt be tudjuk alul jelölni, hogy melyik irányba töltse ki. Emlékezhettek, hogyha már használtatok esetleg Midjourney-t, hogy annak is van egy ilyen funkciója, nem véletlen, mert hogy a Focusnak az egyik célja az, hogy pontosan ugyanazokat legalább tudja, mint a Midjourney, ezen felül még amúgy rengeteg mindent tud, és ugye ez az Outpaint funkció is benne van a Midjourney-ben, de a Midjourney-ben van egy nagy hátránya, méghozzá az, hogyha elindulsz egy irányba, tehát ugye mondjuk ha vízszintes irányba elkezded bővíteni a képet, akkor utána nem fogod tudni függelegesen bővíteni. Ha függeleges irányba kezded el, nem tudod vízszintesen. Itt ilyen nincs. Abba az irányba bővíted, amelyikbe akarod. Ha elkezded balra, utána mehetsz felfelé, lefelé, jobbra, teljesen mindegy. Itt a képünk, azt mondom, hogy balra is bővítse ki, meg jobbra is bővítse ki. És rákattintok a generálásra. Ennyi az egész. Tehát, hogy semmi bűvésztrükköt nem kell bemutatni, mindenféle kódolásokat végrehajtani. Itt most láttok egy ilyet, hogy Downloading in Painter, van egy ilyen kis modell, amit az első alkalom, amikor használod, letölti, itt meg is tudod nézni a Google Colab felületén, hogy letölti ezt az InPainter modult, de lehet, hogy közben már letöltötte, igen, annyira gyors, hogy mire átkattintottam, már letöltődött 1,23 GB-nyi adat. Nem rossz azért ez a Google Colab felülete. Amit még nem mondtam el, hogy mi a nagyon jó a jegyzetfüzetbe. Ha láttátok, itt most visszamegyek az elejére, még látni fogjuk, a jegyzetfüzetnek az elején azt látni, hogy git clone, GitHub Ilyasville Focus. Ugye ez az a GitHubos oldal, amit mi letöltünk a számítógépünkre, és ugye ebből következik az, hogy bármikor ezt lefuttatod, ezt a jegyzettömböt, akkor mindig a legfrissebb verziót fogod megkapni.
Tehát nem kell foglalkoznod mindenféle utasításokkal, amivel frissítgeted a saját számítógépeden, egyszerűen elindítod a jegyzettömböt, rákattintasz a celle futtatására, és mindig a legfrissebb verziót fogod megkapni. És most ez tényleg a legfrissebb verzió, a 2.1.49-es, valami elképesztő tempóban dolgozik az Iriasville. Lehet, hogy többen vannak, nem tudom, de gyanúsan, mert ma már legalább 5-ször ugrott verziószámot, és le is generálta. Ja, nem még generálja. Mindjárt kész is van a kép bővítése balra-jobbra. Igen, 29-re is. Megvan. Bum! Néha előfordul, hogy kapunk egy logót bele, ez nem baj, mert ugye a Stable Diffusion nagyon jó kezeli a negatív promptot, tehát amiből meg tudod adni, hogy mire nincsen szükséged. A Midjourney is kezel negatív promptot, de nagyon bénján, tehát nagyon béna. Rengetegszer az van, hogy inkább elrontja a kép minőségét, mint hogy javítana rajta. Egyáltalán nem is érdekli, beírtad, hogy nem akarsz oda logót, szöveget, embereket, autókat. Ő akkor is generál. Ugye van egy technika, amivel lehet segíteni, hogy nem a mínusz no parancsot használod, hanem a súlyozást, de azt sem segít mindig. Itt nagyon egyszerűen meg lehet adni, majd mindjárt megmutatom, és le is generált 2 darab képet. Itt van. Tökéletes lett. Egyszerűen szuper jó kibővítette balra-jobbra, anélkül, hogy bármi különlegeset csináltunk volna. És mindezt ugye egy weblapon keresztül, akármilyen egyszerű, nagyon lassú számítógépen megy, csak egy böngésző kell hozzá. Hogyan tudjuk lementeni ezt a képet a saját gépünkre, mert ugye ne felejtsétek el, hogy ez most itt van a Google Colab rendszerében, szeretnénk elmenteni magunknak, hogy tudjuk ezt megtenni. Természetesen adja magát a legegyszerűbb mentési módszer, hogy rákattintunk a képre, azt mondjuk, hogy jobb gomb, képmentése másként. Ez nem nagyon elegáns, ráadásul a képünknek az lesz a neve, hogy image.png, amiből sok minden nem terül ki, mert amúgy ennek van egy számozása, úgyhogy ne ezt használjátok. Visszaváltotok arra a fülre, most ezt visszakapcsolom. Visszaváltotok arra a fülre, ahol a jegyzetfüzetünk van, és ott a bal oldalon kiválasztjátok ezt a kis ikont, hogy fájlok. Ha ezt kiválasztottátok, akkor látni fogjátok, hogy van egy ilyen mappánk, hogy fókusz. Ezt ugye létrehozta a telepítés során. A fókuszon belül kiválasztjátok az Outputs mappát, és itt látnotok kell azokat a fájlokat, amiket legeneráltatok. Természetesen én most kimásoltam az előbb, de akkor generálok gyorsan újra pár darab képet. Ja, generáltam megint 2 képet, tehát az Outputs mappát, ha kinyitjátok, akkor látjátok, ott van benne egy 2023 10-11-es mappa, és ha lenyitjátok, akkor itt vannak a PNG fájlok, ugye, amiket legenerált, és le tudjátok úgy is tölteni, hogy ide rákattintotok a jobb gombbal az adott fájlra, és azt mondjátok, hogy letöltés, és így le tudjátok tölteni a saját számítógépetekre, vagy itt ugye 3 pöttyre kattintva úgy szintén letöltés, de van egy elegánsabb módszer, hogyha az összeset szeretnéd letölteni, amit generáltál, akkor egy nagyon egyszerű mozdulattal át tudod rakni a Google Drive-odba. Ugye itt van a Google Drive-unk, mivel felcsatlakoztattuk ezzel a kicsi kóddal, ezért itt, ha ezt kinyitjuk, akkor látjuk a saját Google Drive-unknak a tartalmát, azon belül itt a My Drive, és a My Drive-on belül hozzatok létre egy mappát, ugye a Google Drive felületén keresztül természetesen, ahova át fogjátok másolni ezeket a fotókat. És nincsen más dolgotok, mint megfogni ezt az adott mappát, amit szeretnétek letölteni, és áthúzzátok ide egy fogd és vidd módszerrel abba a mappába, amit létrehoztatok. És ennyi volt, és le is töltöttétek a saját Google Drive-otokra a fotókat, amit már persze bárhonnan elértek, akár a mobiltelefonotokról is. Tehát tudjátok ezt a jegyzetfüzetet futtatni, ugye egy laptopon, és nem kell hozzá semmilyen erős internet, elég egy mobil internet hozzá, és utána nem is kell letölteni a gépetekre,
hogyha éppen csak mobil interneten lógtok, hanem átdobjátok a Google Drive-ra, ugye ez ott a szerverek közt fog mozogni, tehát nem a te internetedet használja, és majd később, amikor már olyan helyen vagy, ahol van megfelelő interneted, akkor le tudod tölteni a saját számítógépedre, hogy ott is meglegyen, és ne csak a Google Drive-on. Bár ha meg szinkronizálva van a Google Drive a gépedre, akkor úgyis mindegy, mert rajta lesz. Tehát ennyire egyszerű. Tényleg, tehát mint láttátok, semmiből nem állt, megnyitottuk a jegyzetfüzetet, rákattintottunk ide a cella futtatása gombra, ez letöltötte a megfelelő fájlokat, rákattintottunk a linkre, amivel kaptunk egy saját egyedi weboldalt, és ott tudjuk ugyanúgy használni a fókuszt, mintha a saját számítógépünken használnánk, csak ugye itt a Google erőforrásait használjuk. Amit még szeretnék megmutatni, ilyen pár apróság, itt ha már a fókusznál vagyunk, ugye itt a negatív prompt, ezt úgy lehet megnyitni, hogy rákattintotok arra, hogy Advanced, itt alul, és az Advanced-ra, ha rákattintotok, akkor megnyílik pár beállítási lehetőség. Itt ki tudjátok választani a megfelelő felbontásokat. Ugye azért ezeket a felbontásokat látod, mert az SDXL modell ezeken a felbontásokon generálja a legjobb minőségű képeket. Itt a speed és a quality közül ugye értelemszerűen lehet választani. Nem láttam nagy sebességbeli különbséget, tehát nyugodtan lehet a minőségi képgenerálást választani a performance-nál. Itt az image numbernél ugye meg tudod adni, hogy hány képet generáljon egyszeri lenyomásra, ugye amikor a generálásra rákattintasz. A negatív promptnál pedig be tudod szúrni azokat, amiket nem szeretnél látni a képen, text, signature, logo, stb. Tehát rengeteg ilyen negatív megjegyzés van, amit be lehet írni, hogy rossz minőség, ugly, deformed, tehát nagyon sok minden van, amit így használunk, majd berakok egy listát a videó leírásába, és akkor meg tudjátok nézni. Amit még érdemes állítani, ugye itt a style-nál ki tudtok választani egy egyedi stílust, hogy mibe generálódjon ez a kép. Lehet akár több stílust egyszerre használni, mint látjátok, ugye, hiszen jelölő négyzetes, de meg tudjátok azt is csinálni, hogy ezt kiszeditek innen, és azt mondjátok, hogy legyen mondjuk Art Deco stílusa az a kép, amit generál, és nem kell foglalkoznatok a prompttal mindenfélét beleírogatni, ezek el vannak mentve a fókuszrendszerébe, és ő a megfelelő szavakat fogja használni, hogy az, amit te generálsz, az Art Deco stílusú legyen. De az alapbeállítás az ugye ez. A modelleknél, ugye jelenleg a modellnél csak a SDXL base modell tudod kiválasztani, de mivel elérjük a mappáját a fókusznak, ahol a modellek vannak, ezért ha a CVTI weboldaláról letöltesz egy modellt, amit szeretnél használni, akkor azt ide a Models-be, a checkpointba feltöltve ki tudod választani. Nézzük is meg, hogy hogyan lehet megtenni. Felmegyünk a CVTI weblapjára. Itt elképesztő mennyiségű modellhez fértek hozzá, amit le lehet tölteni. Ugye regisztráltnak kell lenni, hogy letölthessél valamit. Rámész a modellekre, és azt mondod, hogy leszűröd a listát, és a listába a checkpointokat jelölöd be, ugye azok a nagy modellek. Itt vannak a nagy modellek, és mondjuk van itt egy modell, ez az, hát melyik legyen mondjuk, melyik olyan modell, amiben van valami különleges. Igen, ezek nagyon természetes fotók, például ez a Hypernatural, vagy animéből Dunát lehet rekeszteni. Rengeteg van. Hiperrealizm, tessék. Itt van egy nagyon realisztikus modell, amit nemrég rakott fel valaki. Ezt szeretnéd használni ott a felületen, vagy inkább töltsünk le valami olyat, ami különlegesebb modell, nem feltétlenül ugyanúgy realisztikus, mint az SDXL. Keressünk valami egyedit. Hát melyik legyen, ami nagyon furcsa. Mondjuk ez. Jó, ez jó lesz ez a rajzolt. Oké, ez tökéletes lesz. És ezt úgy lehet letölteni, hogy itt rákattintasz a letöltési ikonra. Egy Save Tensor file töltesz le, ezt letöltöd a gépedre. Jó, és miután letöltötted a gépedre, megmutatom, hogy mit kell csinálni vele.
Miután letöltöttük az egyedi modellt, a következő a feladatunk. Átváltunk arra az ablakra, ugye, ahol a Google Colabos jegyzetünk van, és ott a bal oldalon kiválasztjuk ezt a kis mappaikont, hogy a fájlok megjelenjenek, azon belül a fókuszba belemegyünk, ott a modelsbe, ott a checkpointsba, és itt a checkpointsra rákattintunk, itt a 3 kis pöttyre, és azt mondjuk, hogy feltöltés. És kiválasztjuk a gépünkön a letöltött, hol tettem, nem ide tettem, a letöltött Save Tensor fájlt, tehát ugye ezt a modellt, és azt mondjuk, hogy megnyitás. Igen. És el is indult a feltöltés, tehát ugye itt a checkpoints 3 pöttyre rákattintva a feltöltés, kiválasztjuk a fájlt, leokézzük és elkezdi feltölteni, már nekem elsőre adott egy hiba üzenetet, de másodikra már működik. Viszont van egy kis bökkenő méghozzá az, hogy nem látni azt, hogy hol tart a feltöltés. Valahol tart, csak nem tudom, hogy hol. Ezt azért nem ártana tudni. És ráfrissítek a mappa tartalmára. Aha, jó. Tehát, hogyha... Igen, az a baj, hogy itt nem írja ki sehol. Nem írja ki, hogy mi történik. Esetleg itt semmi. Nem gond, mert onnan tudjuk, hogy feltöltődött. Hogyha megnézitek, akkor ha ráviszitek, nekem már itt meg is jelent a fájlnak a neve, ha ráviszitek az egeret, akkor a fájl neve után ott van zárójelben az, hogy 32M. Az azt jelenti, hogy 32 megabájtnyit töltött már fel belőle a szerverre. Ha ráfrissítitek itt a frissítéssel, és megint felé viszitek az egeret, akkor látni fogjátok most már 46 megabájt. Tehát szépen elkezdi feltölteni a szerverre. Sajnos ez úgy látszik nálam elég lassú folyamat. Sajnos ugye nem tudok kisebb checkpointot kiválasztani modellt, mert általában 2 GB-osak legalább a modellek. Úgyhogy kérdés, hogy ezt most megvárjam-e, de szerintem ezt most hanyagolom, és megmutatom, hogy hogyan kell használni. Hát 57 MB, ezt nem várom most már, meg nagyon késő van. Jó, ha feltöltődött, tehát látod, hogy már ugye a fájlméret az megegyezik azzal, amit letöltöttek, akkor mit kell csinálni? Visszaváltasz a fókusznak a felületére, és itt ugye az Advanced-et bejelölöd legalul, akkor megnyílik itt jobb oldalon ez a beállítási lehetőség, kiválasztod a modell fület, és ott legalul van egy olyan gomb, hogy refresh. Itt, ha rákattintasz, akkor utána ki fogod tudni választani a legördülő menüből, mint látjátok, meg is jelent ez a új modell, ez a Arial Dart V10-es, ezt ki fogod tudni választani, és ezután már ezt fogja használni a képgeneráláshoz. Figyelj oda, hogy milyen típusú modellt töltesz le, hogyha ugye én most ezt letöltöm, és kiválasztottam ezt az Arial Dartot, akkor, ha megnéztétek, itt van az Arial Dartnak a jegyzete, hogy a részletek, hogy milyen modell ez, és itt a base modell az SD 1.5-ös, tehát ez egy 1.5-ös Stability Diffusion modell, azaz itt a fókuszba az SDXL LoRa az ne legyen kiválasztva. Tehát itt az legyen kiválasztva, hogy known, vagy none. Tehát, hogy nem nincs SDXL LoRa-ja, hiszen ez egy 1.5-ös modell, és nem SDXL verziójú modell. És utána már semmi dolgotok nincs, mint ide beírni a promptba, amit szeretnétek generálni, és le is generáltátok a képet. Illetve ugye a settingben még be tudjátok állítani a képarányt, hogyha ez feltétlenül szükséges a képgeneráláshoz. Itt nézzétek meg mindig a modelleknél, hogyha lapozgatjátok a képeket, és itt a jobb alsó sarkában rákattintatok az i betűre, akkor látjátok, hogy ő milyen promptot használt, ez nagyon jó ötletet tud adni arra, hogy te is ugyanezt előállítsad, és hasonló képet kapjál, mint amit ott volt. Illetve itt a negatív prompt is, amit használt például ennek a szörtnek az előállítása során. Előfordulhat az, hogy olyat látsz a promptban, amikor ilyen kisebb-nagyobb jellel van valami beírva, azok úgynevezett LoRa fájlokra való hivatkozások, azt sajnos itt nem tudod megtenni a fókusz felületén. Nem lehet betölteni csak ugye SDXL-es LoRa-t,
Úgyhogy, hát, vagy ha kiválasztod, lehet, hogy nem tudom, hogy itt a LoRa-nál most csak SDXL alapú LoRa-t lehet kiválasztani, vagy bármilyet. Ez nagy kérdés. De szerintem azért van odaírva, hogy SDXL, mert csak olyan típusút lehet kiválasztani. Hát ennyi lett volna az egész videó. Tehát nem volt sok, így is 30 perc, hogy rengeteg plusz beszéltem róla. Ugye mi volt a lényeg? Annyi a lényeg, hogy teljesen ingyenesen tudod használni. Bármilyen típusú számítógépen, nem kell hozzá erőgép. Rámész a Fókusznak a weblapjára, a GitHub-osra, rákattintasz a kék gombra, az megnyitja ezt a Google Chrome-os jegyzettömböt. Azt mondod, hogy mentse el a te Google Drive-odra, ugye hol lehetett ezt megtenni? Itt felül, file menü, másolatmentése a Drive-on. Ha ez megvolt, akkor utána azt mondtad, hogy futtatás itt, tehát ugye lehet futtatni a kódunkat, illetve előtte még mondhatod azt, hogy csatlakoztatod a Google Drive-os tárhelyedet, ez nem fontos, mert ugye a képeket le lehet úgy is tölteni, hogy ide mész és azt mondod, hogy 3 pötty vagy joggomba és letöltés, tehát nem kötelező a Google Drive hozzákötése. És a cella futtatására rákattintottál, pillanatok alatt letöltődik az egész, létrejön egy link, ugye itt még a legelején, itt a link, ez a .gradio.live végű link létrejön, rákattintasz, és meg tudod is használni. Ilyen egyszerű az egésznek a használata. Remélem, hogy ezzel nagyon sokatoknak segítettem, és ki tudjátok próbálni a fókuszt, de szerintem majd mutatok még pár ilyen szolgáltatást, amit el lehet érni, így Google Drive-on keresztül. Ugye nagyon egyszerűnek tűnik az a kód, ami ott van, hogy adná magát az, hogy ja, hát akkor fogom lecserélem egy másik GitHub-os linkre, és akkor bármit tudok használni. Nem lehet sajnos, mert egy csomó mindent át kell állítani ahhoz, hogy ez tudjon működni, tehát ezeken elég sokat dolgoztak ezek az emberek, hogy így Google Colabon keresztül is elérjük. Ennek a legprofesszionálisabb képviselője a Kamenduru nevezetű GitHub-os felhasználó, akinek ennyi jegyzettömb van, de ezen belül még több van, mert hogy ezek csak az egyes mesterséges intelligencia szoftverek, amiket el lehet érni, de ha rákattintasz, azon belül még létrehozott többféle az egyik változathoz, a másik változathoz, az amilyen, ilyen, olyan, amolyan változatához Google Colabos jegyzettömb füzetet, úgyhogy tényleg rettentő sokat tesz a közösség javára, és mindezt ugye úgy, hogy elérhető bármelyik, amit kirakott, nem kell érte fizetni. Ebből majd párat be fogunk mutatni, mert nagyon jó dolgokhoz készített már ilyen Google Colabos jegyzetfüzetet a Kamenduru nevezetű felhasználó. Remélem tetszett a videó, és fogjátok ti is tudni használni. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, kérlek, hogy másokhoz is eljusson, iratkozzatok fel a csatornára, hogy kapjatok mindig értesítést a legújabb videókhoz. Próbálom tartani ezt, hogy legalább 2-3 naponta egy-egy új videó felkerüljön, hisz akár kerülhetne fel 10 is, mert annyi minden jön folyamatosan az AI-os témában, újdonság, amivel lehet foglalkozni. Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Sziasztok! Hol a kezem? Itt a kezem.